Sziasztok! Ez a hálózati alapismeretek 10. része. Nem gondoltam volna, hogy valaha is ebből a 10. részig eljutunk, vagy megéljük. Itt az idők folyamán sokat alakult ez a sorozat, de hát itt vagyunk, és hát amit itt láttok most, itt rengeteg laptopot, ezt nem is nagyon látjátok, de itt is van egy, meg itt, meg rengeteg színes kábelt, meg kamerát és hasonlókat. Hát ez annak köszönhető, hogy most ebben a részben a VLAN-okkal fogunk foglalkozni, és nem a W-vel, ami a wireless LAN, tehát a vezeték nélküli, hanem a sima V-vel, a sima VLAN-nal. Oké. Nézzük meg, hogy mire is jó a VLAN, illetve még annyit előtte, hogy én igyekszem továbbra is azt az elvet követni, ami eddig a hálózati sorozatokban benne volt, hogy a lehető legkevesebb elmélet, úgyhogy ezt továbbra is tartjuk. Rögtön a gyakorlatba csapunk. Könnyebb megérthetőség kedvéért egy kisebb afrikai ország költségvetését elköltöttem színes vezetékekre, kékre, sárgára, feketére, ahhoz, hogy minél átláthatóbb legyen a dolog, úgyhogy reméljük sokan megnézik, mert 15 000 megtekintésig veszteségbe leszek. Szóval a helyzet a következő, VLAN-okkal szeretnénk foglalkozni. Mi is az a VLAN és mire való? Hát itt rögtön ide is írtam, gyakorlatilag ugye egy Layer 2-es hálózat szegmentálására való. Két okból szegmentálhatunk leginkább, vagy háromból Layer 2-es hálózatot. Az egyik ugye a broadcast forgalom, az üzenetszórásos forgalom csökkentése, hiszen az egy-egy VLAN-ra koncentrálódik innentől fogva. A másik lehetőség, hogy ezzel szeretnénk valamifajta biztonságnövekedést elérni, hogy szeparáljuk a hálózatot, illetve hát tulajdonképpen egy egyszerű logikai szegmentálásra is alkalmas, hogy külön válasszuk azokat a részeket, amiket megint a biztonságot növeli, amiknek egyébként egymással nincs tennivalója. Ha egy hirtelen ránézünk, ez azt jelenti egy ilyen VLAN-os hálózatnál, hogy fogunk egy vagy több switchet, itt jelenleg egy switch van, de ez az első feladat, 3 feladatot fogunk összerakni, a következőben lesz 2 switch, a harmadikon megint csak egy switch, és azt remélem, hogy mire 3 gyakorlaton keresztül megyünk, addigra mindenkinek nagyjából meg lesz, hogy miről szól ez a VLAN. Tehát arról szólna ez a VLAN így ránézésre, hogy van egy darab switched, ezekbe beledugsz egy rakat eszközt, és hogy normál esetben, ha egy switchbe bedugjuk az eszközöket, akkor azok látják egymást. Na most ez itt nem így lesz. Tehát gyakorlatilag itt az lesz a cél, hogy amik majd sárga vezetékkel lesznek összekötve, azok látják egymást, amik kékkel lesznek összekötve, azok látják egymást, de ők, a sárga és a kékek egyáltalán nem látják egymást. Nagyjából így erre az ábra ránézve ezt kell erre egyelőre tudni. A Wikipédiából, itt idéztem, akit érdekelne egy picikét jobban az elmélet, ugye ez a 802.1q szabvány, bár létezik még másik szabvány is, például az AD, ezeket a piros betű szövegeket én kommenteltem hozzá. Gyakorlatilag ez arról van szó, hogy az eredeti keretbe belekerül egy jelölés, egy taggelés, egy címke, ami megmondja, hogy hát ez melyik úgynevezett VLAN-nak szól. Tehát egy VLAN ID-t, egy azonosítót kap az adott VLAN, és gyakorlatilag az azonosítóval rendelkezők, itt látható ebből 4096 lehet, ugye ez 12 biten tárolódik, az azonos VLAN ID-vel rendelkező hálózatok látják egymást. Tehát a 10-es VLAN ID-ba tartozók látják egymást, a 20-as VLAN ID-be tartozók látják egymást, de hogyha nincs a kettő között semmi összedrótoz, akkor a 10-es meg a 20-as az egymást nem látja, mindenki a sajátját látja, így kell ezt elképzelni. Készítettem is erre egy ábrát, egy nagyon egyszerű kis ábrát a dia segítségével, hát gyakorlatilag ez, amiről itt beszéltem hirtelen, ez így kellene, hogy kinézzen. Tehát itt van egy ilyen minimalista hálózatunk, a VLAN 30 és a VLAN 20, és gyakorlatilag amik pirossal vannak, azok tartoznak a VLAN 30-ból, ők látják egymást, és tudnak egymással kommunikálni. A VLAN 20-ba tartozók pedig nem tudnak egymással kommunikálni, ők is egymással tudnak, de a 30-asokkal nem tudnak kommunikálni. Tehát a VLAN 20-ba tartozók egymással kommunikálnak, a VLAN 30-ba tartozók egymással kommunikálnak, de a 20 és a 30 az nem kommunikál egymással, és ez mind egy switchbe van bedugva. Hát ezt akarná ez jelenteni. Na most, ha már itt szóba került ez a jelölés, ugye, hogy gyakorlatilag egy címkézés benne van ebbe a VLAN ID-ként benne van a keretben, hát akkor most egy picikét beszéljünk arról, hogy mi az, hogy címkézet és címkézetlen forgalom. Egyelőre csak
elméletben, aztán mi meglátjuk. Ugye az ilyen laptopok például, meg számítógépek, meg kamerák, tehát az ilyen buta eszközök, azok nem nagyon tudnak mit kezdeni a VLAN ID-vel. Tehát azzal nem tud mit kezdeni. Tehát az ilyen eszközök, ha ilyenek vannak rádugva egy switchre, gyakorlatilag el kell róla távolítani a címkét. Tehát amikor kijön az adott porton, most mondok valamit, például a kék színieknek a VLAN-ja, az a VLAN 60-as ID-be tartozik, VLAN 60-ba, de amikor kijön belőle a forgalom, és belemegy ebbe a gépbe, nem ebbe pont, ez mondjuk egy kék, tök mindegy, ebbe a gépbe belemegy, akkor ez lekerül róla ez a címke, hiszen a gép nem tudna mit kezdeni vele, egy teljesen hagyományos forgalom jön ki ezen a madzagon. A switch azt tudja, hogy ez a VLAN 60-as ID-hoz tartozna. Most gyakorlatilag ez az úgynevezett címkézetlen forgalom. Tehát amikor egy ilyen buta eszközzel kommunikál az eszközünk, most értelemszerűen fordítva is működik a dolog, ha a laptopból jön a forgalom, hát ő nem lesz megcímkézve, hiszen ez a laptop mit sem tud a VLAN-okról, de amikor bekerül ide a switchbe, akkor kaphat, attól függ, miről beszélünk, kaphat, vagy kap valamilyen VLAN ID, tehát egy címkét rárak a switch adott esetben, és ő aztán már kezeli tovább, hogy ez melyik VLAN-ba tartozik. De ezekről a VLAN-okról a rádugott buta eszközök mit sem tudnak, ők megkapnak címkézetlen forgalmat, visszaküldenek címkézetlen forgalmat, magyarul sima Ethernet kereteket, és aztán a switch kifelé menet leveszi róla a címkét, befelé menet fölteszi rá a címkét. Természetesen vannak olyan eszközök, például switch, ami tud persze VLAN-t, olyan switchről beszélünk, vagy router, vagy akár VoIP telefon, tehát egy csomó eszköz egyébként tud mit kezdeni ezekkel a címkézett forgalmakkal. Ők megkaphatják a címkézett forgalmat, illetve ezért ezt a második részben, vagy a második példában két switch, ha switchek egymás között kommunikálnak, mivel ők ismerik a VLAN-okat, ők simán dolgozhatnak címkézett forgalommal, aminek az az óriási előnye, hogy egy vezetékkel, amin a két eszköz össze van kötve, több VLAN is átmehet, hiszen meg van címkézve, tudjuk kihez tartozik. Úgyhogy majd ilyen lesz ebben a példában. Az, hogy egyébként mire húzunk rá VLAN-okat, itt írom is a példában, az eszköztől függ, hogy az adott eszköz mit tud. Ugye a legtipikusabb, hogy port, tehát megmondjuk, hogy az adott switchnek melyik portja az melyik VLAN-ba tartozon, ez a legegyszerűbb, legbutább megoldás, de lehet MAC addresshez is. Azt mondom, hogy ha ilyen MAC addressű forgalom jelenik meg a hálózaton, akkor ő ebben a VLAN-ba tartozik. Vagy lehet protokoll, természetesen Layer 2-es protokoll. Most itt például mikrotik eszközökről beszélünk, de hát ez attól függ, hogy milyen eszköz, melyik típusa mit tud. Hát ugye vannak buta switchek, ők egyáltalán nem tudnak VLAN-okat. De gyakorlatilag, amikor azt mondjuk, hogy egy forgalom az taggelt, vagy címkézett, az azt jelenti, hogy ott a VLAN ID a fejlécben, amikor azt mondjuk, hogy címkézetlen, taggeletlen, untag, az pedig az, hogy nincs ott. Jó? Mert később ez elő fog kerülni. Hopp, még egy picit lapozzunk, de ne akkor át, amit akartam. Hol van ez? Szerintem csináltam egy kettedik oldalt, igen. Egér már ide se fér. Na, tök jó, tehát VLAN portok. Gyakorlatilag vannak az jelöletlen, ugye ez a kettes, amiről beszéltem, amikor hát nincsen rajta semmilyen címke, illetve hát van az úgynevezett trunk port, amikor ugye több VLAN jelenik meg egy-egy adott porton, például amikor két VLAN képes switchet összekötünk, és átmegy rajta több címkézett, taggelt forgalom, és hát előfordulhat a kettő keveréke. Most amire még kell beszéljünk, ez a PVID. Ez a PVID az, ami ráteszi a címkét az adott forgalomra, tehát ha ilyen jelöletlen forgalom jön mondjuk egy laptopból, vagy egy kamerából, hiszen ő nem tud rátenni VLAN taget. Amikor jön és megérkezik a switchnek az adott portjába, ide a mit tudom én hányasba, 8-asba talán, vagy a 7-esbe, kettő közül valamelyikben van ez bedugva, teljesen mindegy. Megérkezik a forgalom jelöletlenül, hát rá kell tenni valami címkét, ha valami VLAN-ba be akarjuk tenni, hogy hát ez melyik VLAN-hoz tartozzon. Na most ez a PVID az, amivel rá tudod tenni. Ha ezen a porton esetleg jelölt, tehát taggelt forgalom jönne be, mert mondjuk nem egy laptop van rádugva, akkor ez nem számít, ez csak a jelöletlen forgalomokra érvényes. Jön a jelöletlen forgalom, és akkor azt mondom, hogy én szeretném mondjuk ez a 60-as, maradjunk a kéknél, a 60-as VLAN ID-ba kerüljön, akkor a PVID az 60 lesz, tehát ami bejön ezen a
porton, forgalom a switchbe, az megkapja a PVID-del a 60-at, tehát bekerül a 60-as VLAN ID-be. A fejlécbe bekerül ez az információ, hogy ez a 60-as VLAN ID tagja. Aztán majd, hogy mi lesz vele továbbiakban, az majd kiderül, de ezt csinálja a PVID, hogy mindig a jelöletlen, címkézetlen forgalomra rátesszük azt az értéket, amit a PVID-ben megadunk. Oké, én azt mondom, hogy ennyit az elméletről, az összes többi gyakorlat lesz, úgyhogy ezt be is csukhatjuk egy lezo mozdulattal, és hát nézzük meg itt az első feladatot, amire felkészültem, és itt megint majd mondok mindenféle magyarázatot, hogy mi az, ami érdekes, és mi az, ami nem érdekes. Hát ezt látjuk majd, hogy nem most. Jó, hát nagyjából látszódnak itt a dolgok. Tehát háromfajta vezeték van itt. Lejjebb a fűtésből, mert kezdek megdögleni. Szóval háromfajta színű vezetéket látok. Tulajdonképpen a fekete vezetékek, ami be van dugva ennek a routerre, most DHCP szerverként fog csak működni, az egyes portjába, ennek az egyes portjába, és a switchünkkel, amivel játszunk, annak az egyes portjába, illetve az én laptopomba, és ebbe a routerba, ezek a fekete vezetékek, ezek tulajdonképpen a feladat szempontjából nem játszanak. Ez egy menedzsment hálózat, arra van, hogy én érjem a switchet, a DHCP szervereket, és itt folyamatosan fel tudjam venni, majd a másik switch is ide bekerül ebbe a hálózatba, föl tudjam venni nektek képernyőn, hogy mit dolgozok. Tehát tulajdonképpen ez a hálózat, ez egy tök külön hálózat, akit nem érdekel ennél mélyebben, az most ugorját, mert a feladat megértés ez nem szükséges. Akit érdekel, azt elmondom, hogy ez a 192, 168, 10-es hálózatból oszt ez itt címeket egyébként, ez a router, és ez csak azért van, hogy kapjon IP címet. Ez a router, ez a switch, meg az én laptopom, és csak tudjam őket kezelni. A feladat megértésének a szempontjából a kék és a sárga vezetékezés a lényeg, és hát nem vettem, ez a sárga kiskutya, meg ez a kék merőedény ezen a két routeren, mert tulajdonképpen a sárga az egyik hálózat, ez lesz a VLAN 50, hogyha ránézünk erre az ábrára, a VLAN 50-es ID-val rendelkező, a kék színű, a VLAN 60-as ID-val rendelkező hálózat, tehát kitalálható, hogy az 50-esek fogják látni egymást, meg a 60-asok fogják látni egymást, az 50 és a 60 között nem lesz átjárás, pedig mindannyian egy darab switch-re vagyunk bedugva. És ez olyannyira külön hálózat lesz, hogy külön routerek osztanak neki külön DHCP szerverként címet. Tudom, ha valaki szakértő, csak az nem tudom miért nézi ezt a videót, természetesen egy mikrotik routerrel is meg lehetett volna csinálni mind a hármat. Ez szándékos, hogy külön fizikai megfogható eszközzel csináltam, nem az egyes portjait választottam szét, hogy érthető legyen. Ez a DHCP szerver, most router, de ez csak DHCP szerver jelen pillanatban, ez ugye oszt a 192, 168, 50-es hálózatból IP címeket, ez a DHCP szerver, a kék, az pedig oszt a 192, 168, 60-as hálózatból IP címeket. És értelemszerűen, ha majd össze lesz rakva a VLAN, akkor ez a kamera az ebből az 50-es IP-ből kap IP címet, ez a laptop, ami szintén ide van dugva, ez is ebből az 50-es hálózatból kap IP címet, és hát őt fogjuk még bedugni, majd mindjárt elmondom miért még nincs bedugva, és akkor ez a három így egy hálózat. A 60-as hálózatból fog kapni ez a laptop IP címet, fog kapni ez a laptop IP címet, és hát még egy van bedugva, ugye ez a DHCP szerver, hogy IP címet osszon. Úgyhogy hát most, hogyha ezt így bedugnám ezeket a DHCP szervereket ide a hálózatba, abból egy őrült nagy kocsvasz lenne, hiszen még nincsenek kialakítva a VLAN-ok, tehát véletlenszerűen kaphatna IP címet bárki bárkitől, hát ezért vannak kihúzva ezek a madzagok, zárójelben, ez meg itt nem szükséges a megértéshez, hogyha bedugnám most ezeket a madzagokat, akkor még azt is veszélyeztetném akár, hogy az én laptopom, vagy ezek az eszközök, mert az egyes portjukon ők DHCP kliensek, milyen IP-t kapnak, hiszen ha be van dugva, akkor a switchen keresztül visszajön az egyes port ebbe a routerbe, aminek szintén switchingelve vannak a portjai. Tulajdonképpen akár saját maguktól is kaphatnának ezek az eszközök IP címet, vagy egymástól, tehát nem, jó? Tehát ki van most egyről minden húzva. Rendben.
Na, tehát ez az alapfölállás, hogy jelenleg most, ha összedugnám a madzagokat, akkor egy őrült nagy katyvasz lenne, valaki valakitől kapna IP címet, ha az a szerencsés helyzet állna elő, hogy ugyanattól a DHCP szervertől kap minden eszköz véletlenül IP címet, akkor minden látná egymást. Hiszen ez most még egy egyszerű buta switch, egy darab VLAN-t nem hoztunk rajta létre. Annyi, mintha egy menedzseletlen switch-sel dolgoznánk. Na, hát akkor legelső lépésként hozzuk létre ezeket a VLAN-okat. Na, most ugye ez a switch, ez ugye a 10.100-as hálózaton van, hiszen ott ugye a fekete madzagon keresztül itt még management hálózatban vagyunk, de ezt a címet ne is nézzétek, a feladat megértése szempontjából lényegtelen, csak háttérinfóként mondom el. Ki kéne alakítsuk a VLAN-okat? Hát nem túl meglepő, ez be kell menjünk ebbe a VLAN fülbe. Ezt picikét nekem is szoknom kell majd, mert lehet, hogy egyszer-kétszer el fogom toszni, hogy hogy működik ez. Nem az én filozófiámnak megfelelő ez az elrendezés, de szokni kell. Most a jelen pillanatban is egyébként valamelyik portja, tehát az összes portja ugyanazon VLAN-ban van, különben nem működne. Ezt ha benézzük a PVID-be, akkor meg is látjuk, hogy tulajdonképpen az összes portja az egyes VLAN ID-ben van, és egyébként a VLAN-unk gyakorlatilag most ki van kapcsolva, de mindjárt bekapcsolom. Ha bekapcsolom a VLAN-t egy apply-jal, akkor látni fogjuk, hogy itt alul mutatja is, hogy az összes port 1-től 8-asig benne van jelöletlen VLAN 1-be. Tehát ez azt jelenti, hogy VLAN címke egyik porton sem megy ki, mindegyiken lekerül róla ez a VLAN 1-es ID, de a befelé jön egy forgalom, rádugott laptopok, azok megkapják a VLAN 1-es ID, tehát magyarul minden egyes portot lát. Itt látható, minden port 1-től 8-ig benne van az 1-es VLAN ID-be, és minden porton bejövő forgalom megkapja az 1-es VLAN ID-t. Ezért működik most ez egyszerű switchként. Na most a feladat az lenne, hogy hát válasszuk szét ezeket a VLAN ID-ket, és most azt mondjuk, hogy a 2-es, 3-as, 4-es port az megkapja az 50-es VLAN ID-t, hiszen ha megnézzük, ezt a feladatot be is csukom, megnézzük itt, akkor a sárga az a VLAN 50. Ugye az egyesben vagyunk bedugva, tehát akkor kiszámolható 2, 3, 4. És ez csak úgy működik, úgy lehet róla leszedni az egyes VLAN ID-t, hogy először megadjuk neki, amit szeretne. Tehát azt mondjuk, hogy az 50-es VLAN ID-t megkapja a 2-es, 3-as, 4-es port. Ez itt alul meg fog jelenni. 2-től 4-ig. Megkaptuk az 50-es VLAN ID-t. És akkor most le tudom róla szedni ugyanezekről a portokról. Az 1-esből leszedem a 2-est, 3-ast, 4-est. Úgy. Most elérkeztünk oda, hogy rosszat nyomtam. 1-es, ide. Tehát ezek nem tagjai, nem jelölettek, hanem nem tagjai ennek. Félrenyomtam, bocsánat. Oké, tehát az 1-es port és az 5-től 8-ig tartó portok, azok benne vannak az 1-es VLAN ID-be, viszont a 2-es, 4-es port, tehát a 2, 3, 4, az benne van az 50-es VLAN ID-be. Oké, hátulról akkor a 8, 7, 6-os port pedig a 60-as VLAN ID-be kell, hogy bekerüljön. Látjátok, ezek a kékek. Úgyhogy csináljuk meg ugyanezt. Azt mondjuk, hozzunk létre egy 60-as VLAN ID-t, ahol kerüljön be a 6-os, 7-es, 8-as port. Úgy. És értelemszerűen vegyük ki őket is az 1-esből, tehát 6-os, 7-es, 8-ast is kivesszük a VLAN 1-ből, semmi keresnivalója nincs. Ebben a pillanatban a VLAN 1-es ID-vel az 1-es és az 5-ös port rendelkezik, a VLAN 50-es ID-vel a 2-es, 3-as, 4-es, jön az 5-ös, ami ugye a VLAN 1, az nincs bekötve, itt üres, és a VLAN 60-as ID-val rendelkezik a 6-os, 7-es, 8-as. Gyakorlatilag a két VLAN-unk elkészült, azt viszont látszódik, hogy ezek mind jelöletlen portok, tehát innentől fogva, ha bejön rajta egy címkézetlen forgalom, hát meg kéne határozzuk, hogy ez melyik VLAN-ba tartozzon. Határozzuk meg. Azt mondjuk,
hogy a 2-es, 3-as, 4-es VLAN ID adjon egy 50-es PVID-et, tehát magyarul, ha ezeneken a portokon jön be címkézetlen forgalom a 2, 3, 4-en, akkor az kapjon egy 50-es VLAN ID-t, ha pedig a 8, 7, 6-os porton jön be jelöletlen forgalom, és ugye itt csak az fog beírni, mert ezek mind buta eszközök. Jó, ő tudna a VLAN címkézést, de most nem fogjuk, egy sima egyszerű buta routenként működik, tehát itt most mindenkit buta eszköznek tekintünk. A 60-as PVID-et pedig megkapja a 8-as, 7-es, 6-os port. Így most már elértük azt, hogy a két VLAN létezik, és az adott eszközöket, ha rádugdossuk, akkor mindenki ezt a VLAN ID-t fogja küldeni. Most már nyugodt szívvel, lélekkel be lehet dugni a DHCP szervereket a helyükre. Itt bármelyik port jó, mert mindegyiken szórja a DHCP-t, úgyhogy ebből nem lesz katyvaz. Bekapcsolgatom ezeket a laptopokat, és visszatérek. Elindítottam mindhárom gépen egy OBS-t, és tanulság, mindig puzolt ki nullára a konfigot, azon sárga routeren megszivatott, egyben maradt egy régi konfig beállítás. Nézzük először router oldalra. Most beléptem mind a két routerre, itt láthatjátok, ez a kék, ami ebből a 192, 168, 60-as tartományból oszt címeket. 2 darab lease van, ez bíztatóan hangzik. Ha átváltok a sárgára, pedig ugye láthatod fönt a címmezőben, hogy sárga, VLAN 50, ugye őróla van szó, nála is van 2 IP cím, ez bíztató hangzik, nézzük meg. Állítása szerint itt látunk én egy 252-t, meg egy 253-at, ez ugye a kék, hát nézzük meg, kérek egy friss IP címet itt a szórakozások után, ő a 252, és ő pedig a másik kék, a 253, tök jó. Elméletileg ez a kettő, ez ugye látja egymást, ha csak valami Windows tűzfal még itt nincs beszivatva, azt még nem néztem meg, de majd még azzal beszophatjuk. 53, de akkor legyen így. Jó, ő látja, és elméletileg ping 92, 168, 60, 252. Ő rajta valószínűleg be van kapcsolva egy Windows tűzfal, hurrá! Hú, ugye, potty. Így visszahajolva. Elég érdekes a dolog. És meg is jött a ping a másik irányból, oké. Tehát itt ez kavart be nekünk. Itt ez a két eszköz láthatóan látja egymást. Ez is látja, az is látja egymást. Tök jó. Nézzük meg ezt az eszközt. Ez elméletileg kapott egy 192-168, ugye ez itt van a másik. 50 és 253-at kellett kapnia, 253, és a kamera, ami ott van, elméletileg ő a 254-es IP-n elérhető. Nézzük meg, hogy ez tényleg így elérhető-e, és tényleg megvan-e. Azt azért nézzük meg, hogy innen tudom-e pingelni. Ping 10, de hogy 192, kicsit lassú az a laptop, így főleg, hogy megy rajta az OBS. 192, 168, 52, 54-en van a kamera, íme, ezt tudom pingelni, és ha átváltok bármelyikre a kék macagosok közül, és azt mondom, hogy 50, 254-et szeretném pingelni, hát annak nem kell, hogy menjen. És így van, nem megy se innen, se innen. 50.254, innen sem megy a ping. Mint hogy erről a gépről sem tudom pingelni, a 192, 168, 60 pont, 253, 253-at, 253-at szintén nem tudom pingelni, tehát ők nem látják egymást, viszont elméletileg itt el kell érjem a 192, 168, 60 pont, 254-en talán a kamerát,
de nem vagyok benne biztos. De igen, 254-en, csak az 50-esen, nem a 60-ason, hanem az 50-esen, hiszen az a mi hálózatunk a sárga. Így van. Már csak az a kérdés, mi a jelszava? Úgy láttam, hogy ez a jelszava. Íme, tehát itt a kamerakép, a kamerát elérem, hello! Viszont hát ezt értelemszerűen ugyanúgy bármelyik kék madzagos gépről nem fogom elérni. Mondjuk nézzük meg ezt, 192, 100... Fú, 192, kicsit a hely sajnos egy ilyen kísérlethez. 50.254-et nem fogom elérni, de ha én kihúzom belőle a kék madzagot, és nézzétek, itt megy a ping is, csak hogy kihúzom belőle a kék madzagot, mondom, kihúzom belőle a kék madzagot, belőle meg kihúzom a sárgát, és átdugom ezt a gépet a sárga hálózatba, akkor elmetek, meg fog jönni a ping, hát majd kér egy új DHCP-től egy új címet, persze azok után, megjött a ping, és el fogom érni a kamerát is. Tatám! Na, ez volt az első. Most kicsit leállok mindennel, összerakom a kettes tesztet, és újból jelentkezem. Összeraktam közben a második példához a dolgot, bekerült még egy switch, ide ez így Zixel switch került be, és most azt a megoldást választottam, hogy inkább kiúztam a tábból a DHCP szervereket, mert ugye ezt reseteltem, tehát visszaálltam nullára, tehát most továbbra is hát sima switchként működik, a helyzet ugyanaz, sárga kábelek lesznek a VLAN 50-ek, kék kábelek lesznek a VLAN 60-ok, és ugye a sárgát és a kéket összekeverjük, akkor zöld színt kapunk. Tehát a két switch között van egy összekötő kábel, ami zöld, hát ezen most már taggelt forgalom fog működni, eddig ugye csak taggeletlen forgalomon voltunk, de gyakorlatilag ezzel a két switch-el, ezt a zöld kábellel, ha összekötjük őket, akkor lehetnek ezek, képzeljék el, hogy messze vannak egymástól, tehát távoli pontokat akarunk összekötni, és gyakorlatilag ezzel a madzaggal én a két switchet összekötöm úgy, hogy mind a kettő meg fog jelenni, a VLAN 50 és a VLAN 60, tehát ezen az egy zöld kábelen megy át 2 darab VLAN. Nézzünk rá először az ábrára, hogy mégis mit próbáltam itt összetákolni. Ugye van az első kis switchünk, a TP-Link is picike switchünk, oda bedugtuk ugye a kamerát, az ugye a fönti switch akar lenni, bedugtuk a kamerát, az ott van, be van dugva, bedugtunk egy darab kék laptopot, hát az az egy darab kék laptop az ez, ami oda van bedugva abba a switchbe, ez, és egyébként oda van bedugva mind a két DHCP szerver is, tehát a sárga és a kék DHCP szerver is oda van bedugva. A másik switchbe pedig bedugtunk két laptopot, egy VLAN 50 és 60-ba tartozót, hát ez lesz a VLAN 50-be tartozó, itt ez alatt jön át a sárga kábele, de ez az, higgyetek nekem, itt van, látható talán. És itt pedig a kék, ami szintén ebbe a switchbe jön, íme. És hát ugye a kettő között van egy zöld vonal, ez az a zöld kábel, amivel összekötjük a VLAN 50-et és a 60-at is, mind a kettőt átküldjük a két switch között. Na ezt fogjuk most bekonfigurálni. Lássunk akkor neki, kezdjük először megint csak a TP-Linkkel, és hát ugye itt most van a 2-es és 3-as portunk, aminek a VLAN 50-be kell lennie, 2-es és 3-as port, ez ugye taggeletlen, jelöletlen VLAN 50, igen, ezt be kell írni a számot, aztán kijelölni, őket hozzáadjuk, csak közben letelt a timeout, tehát be kell jelentkezni újból. És még egyszer fussunk neki, tehát azt mondjuk, hogy az 50-es VLAN-ba kerül a 2-es és 3-as portja ennek az eszköznek, puty, itt van, megjelent. A 60-as VLAN-ba kerül a 6-os és 7-es portja. 60-as VLAN-ba kerül a 6-os
és 7-es sportja, Putty. Ezek után az 1-esből kivehetjük a 6-ost, mondom 6-ost, 7-est, és a 2-es 3-ast kivehetjük. Így. Itt alul látszik 1-es, 4-es, 5-ös, 8-as sport tartozik jelenleg a VLAN 1-be, de az majd még mindjárt 8-as sporttal a munkánk lesz, ugye? És a 2-es, 3-as sport tartozik az 50-es VLAN-ba, a 6-os, 7-es sport a 60-asba. Állítsuk még be a P-videket is, tehát azt mondjuk, hogy a 2-es, írjuk be először a számot, mert mindig fordítva működik, 50-es VLAN-ba, bár itt úgy látszik működik így is, 2, 3, betesszük őket, hiszen ez taggeletlen forgalom, tehát itt ugye nekünk kell a P-viddel bekergetni a bejövő taggeletlen forgalmat adott esetben, és a 6-os, 7-est, az pedig ugye a 60-asban. Eddig meg vagyunk, eddig nincs a jelentős eltérés, de most jön a különbség, jön ez a bizonyos 8-as sport, ide jövünk a 8-as sportot, és azt mondjuk, hogy az 50-es jelölt, címkézett forgalom menjen a 8-as sportra, Putty, és a 60-as is legyen címkézve itt a 8-as sporton, Putty, és látható, itt alul meg is jelent, az 1-est pedig kivesszük belőle, hogy az ne is zavarjon be minket, 1-esnek nem tagja. Nézzük, mit alkottunk. Az 1-es, 4-es, 5-ös sport, ugye az 1-es a menedzsment, a 4-es, 5-ös az nem használt, az 1-es VLAN-ba tartozik. A 2-es, 3-as az jelöletlenül tartozik az 50-esbe, a 6-os, 7-es az pillanat, itt van, jelöletlenül tartozik a 60-asba, és a 8-as sport az pedig taggeltként benne van az 50-es és a 60-as VLAN-ba is, tehát ezen jelölt címkézett forgalom fog benni, tehát benne lesz a fejlészbe a VLAN információ, a többinél meg ugye nem. Csatogjunk át a másik eszközre, aki L-Time Motor szintén. Nézzük, hogy akkor itt hogyan kell VLAN tekergetni. Itt egy picikét másképp kell természetesen. Nézzük meg. Azt mondjuk neki, hogy a 2-es helyett a 3-as sportja, a 3-as sportja ennek legyen az 50-es VLAN-ba. Tehát először is csinálunk kéne egy új VLAN-t, 50-es, és ennek legyen untag, tehát jelöletlenül a 3-as port a tagja, és az összes többi portnak egyelőre nem kell tagjának lennie. Igyekeztem ilyen egyszerűbb eszközöket választani, ezeket én viszont nem nagyon ismerem, de szerintem látványosabban bemutatható talán, mint egy mikrotiken. Tehát azt mondjuk, hogy a 3-as port az jelöletlenül tagja az 50-es VLAN ID-nek. Ez ugye ő. Aztán a 6-os sport, az a 60-as VLAN ID-nek kell a tagja legyen, hozzunk létre egy 60-as VLAN-t, és a 6-os sportot tegyük bele, az összes többit vegyük ki belőle. Ez is megvan. Most látható, hogy még ez a két port, tehát a 3-as és a 6-os, ez még tagja jelenleg az 1-es VLAN-nak is, úgyhogy abból pedig szedjük ki őket, ne legyen tagja. Oké, ezzel eddig meg vagyunk, viszont itt van nekünk ez a bizonyos 8-as sportunk, ami mind a kettőnek tagja, hát visszajövünk ide, és azt mondjuk, hogy az 50-es VLAN-ba bedugjuk a 8-ast, de itt tag, tehát jelölt, tag, sárga, úgy, és a 60-asba is betesszük ezt a 8-as portot taggelt forgalomként, és hát szokás szerint az 1-esből pedig ugye kivesszük. Isten segedelmével, ha minden jól működik, akkor már majdnem megcsináltuk, de itt vannak még a P-videk, amikről elfeledkeztünk. Ugye a 3-as porton jelöletlen forgalom megy,
címkézetlen forgalom, tehát a 3-as portra be kell állítsuk az 50-est VLAN ID-t, hogyha itt jön be az eszköz, ugye konkrétan ez a laptop, hát akkor ő bekerüljön az 50-es VLAN ID-be, úgy, és a másik portja ugye a 6-os volt, az itt látható, a 6-os port pedig a 60-as VLAN-ba megy, ő ugye ez a laptop, ide van feldugva, őt pedig akkor betesszük a 6-os portot a 60-as VLAN ID-be, és tulajdonképpen ennyi. Ugye 50-es az, 3-as az 50-esbe, és 6-os a 60-asba. Oké. Na most ugye itt van nekünk ez a 8-as portunk, tulajdonképpen ott nem kell vele foglalkozni, hiszen ne felejtsük el, a PVID az csak a címkézetlen forgalomra érvényes, itt pedig ugye címkézett forgalom lesz a két eszköz között, tehát azzal nem kell foglalkozni. Hát dugjuk be a két DHCP szervert, nézzük meg, hogy összefossa-e magát a kis hirtelen összerakott hálózatunk, lesz-e valami olyan, amit mi nem szeretnénk, vagy pedig minden jól fog működni, hát ez majd kiderül. Meg vagyunk. Nézzük sorba, benne egy kék madzag van, úgyhogy valami 60-as IP-t kellett, hogy kapjon, és íme 6253. Benne is egy kék madzag van, neki is 60-as IP-t kellett, hogy kapjon, 6253. Benne ugye sárga madzag van, tehát neki valami 50-es IP-t kellett kapnia, és látnia kell a kamerát is, és 50-es IP-t kapott, és látja a kamerát. Így van, pedig ugye ez, a madzag, ez ebbe a switchbe van bedugva, és ez a madzag pedig ebbe a switchbe van bedugva, és mégis mindenki helyén van, a saját VLAN-jában van, és a túloldali switchen lévő kamerát érjük el innen, ugye hála itt a zöld madzagnak. Na, végezetül akkor mindjárt jön egy harmadik verzió is. Elérkeztünk a harmadik példához. Ha így ránéztek, ugye itt van ez a eddig csak menedzsmentre használt router, most egy picikét bonyolítódik, mert hát ide van bedugva az én laptopom, meg menedzsmentként használjuk a switchet, de más ilyen DHCP szervert, meg ilyeneket nem láttok, ez azért van, mert ő az egyetlen, tehát ő most címet is fog osztani, itt talán jobban látszik, címet is fog osztani ennek a két laptopnak. A feladat az lenne, hogy a két laptop mindegyik eléri az internetet, de egymást ne lássák. Jó, ez lenne itt a feladat. Nézzük akkor meg, hogy hogyan kéne ezt megoldani, mert most jelen pillanatban, hát most vannak itt beállítások, de azokat lereszetelem, és akkor megnézzük utána együtt, hogy tényleg látni fogják egymást. Hát, hogyha futó pillantást vetünk a gépekre, akkor ennek az IP címe lett a 192.168.10.248, ennek pedig a 10.251, és elméletileg ők tudják is pingelni egymást, 192.168.10.251, íme, és ping 192.168.10.248. Ím elérik egymást, tehát ez nem csoda, most egy egyszerű gagyi switchként van ez beüzemelve, és egyébként ki is tudnak menni az internetre, azt mondjuk, hogy ping 8.8.8, kimegy a netre, ping 8.8.8, kimegy a netre. Oké, tehát ez az alapfölállás, mind a ketten látják a netet, és mind a ketten látják egymást is. Ezt szeretném megváltoztatni, hogy csak a netet lássák, de egymást nem, úgyhogy én itt most visszálltak egy pinget ide, és visszálltak egy pinget ide, kötőjeltével. Nézzük meg az ábrát, ugye itt a harmadik ábra, ez így néz ki. Hát itt egy VLAN 40-et írtam, meg egy VLAN 60-at valamilyen okból kifolyólag, itt az 50 helyett 40-et írtam, biztos már este volt. Gyakorlatilag a két portnak címkézetlenül benne kell lennie, ugye, ahova be van dugva a két eszköz, ebbe a kettőbe, de látszik egy picit csavart a történetben, ugyanis láttunk egy olyat, hogy ezek a portok nem csak a saját 40-es és 60-as VLAN-jukba kell, hogy bedugva legyenek, hanem a VLAN egybe is, és
PVID-nek pedig mindenki a saját 40-es, illetve 60-asát nyomja bele címkézetlen forgalomként. És ha megnézzük, az a pont, ahova az internet csatlakozik, ugye a routerünk, az most az 1-es port, ott pedig az a port szintén benne van a VLAN 40-ben, 60-ban és a VLAN 1-ben is, címkézetlenül, hiszen ő most egy egyszerű buta routerként működik, de az ő PVID-je az 1-es. Mi fog történni? Hogyha elindul mondjuk, hát nézzük meg 40-esből, elindul egy 40-esből egy forgalom, kifele menne ez a forgalom, mint kifele menő forgalom, ez bekerül a 40-es VLAN-ba, ugye itt erről beszélünk, PVID 40, tök jó. Igen ám, de a 40-es VLAN-ba, nézzük csak meg, benne van az 1-es port is, viszont nincs benne ez a port. Tehát erre 7 centség, hogy nem fog jönni a forgalom, bekerül erre a portra, az 1-es portba, 40-es, és innentől fogva, mivel a 40-es portnak 40-es VLAN-nak ez a port része, ezért, hát, és címkézetlen ez a port, lekerül róla a címke, elmegy a routerhez a forgalom. Jön vissza a routerről a válasz, jön a válasz, beérkezik címkézetlen forgalomként, megkapja a PVID 1-jel az 1-es címkét, és nézzük csak meg, hogy ez a port, ez nem csak a VLAN 40-ben van benne, hanem a VLAN 1-ben is, tehát ezen a porton is, hát meg ugye ezen a porton is megjelenik ez a forgalom. Tehát látható, a net az csak mind a két irányból elérhető, viszont ha itt megnézzük, mondjuk ő beküld egy forgalmat 60-as címkével, az itt nem szerepel a 60-as címke, tehát erre nem fog tudni kommunikálni, de ez a port benne van a 60-as VLAN-ba, tehát ő is fog tudni netre menni. Elméletileg ez így néz ki. Nézzük meg gyakorlatban, mit kéne ez elkészítsünk ezen az eszközön. Ezt az 1-es portját, ahol be vagyunk ugye dugva, azt föl kéne venni 2 további VLAN-ba, a 40-esbe és a 60-asba. Hát készítsünk el, akkor készítsünk egy 40-est, ahol azt mondjuk, hogy az 1-es portja az tagja lesz ennek, de címkézetlenül. Most egyről a többieket leszedjük, hogy itt miért nincsen egy ilyen csoportos leszedés, vagy csak én nem tudok róla, hogy hogyan kéne, azt nem tudom. Aki szokott ZXL switchet tekergetni, az esetleg mondja meg, hogy van-e valami csoportos leszedése. Bekerült a 40-es VLAN-ba az 1-es port, de ha megnézzük az ábrát, ugye ez az 1-es port, ez benne van a 60-asba is. Tök jó. Hozzunk létre még egy VLAN-t, ez legyen a 60-as, aminek az 1-es port szintén tagja címkézetlenül. Ez halál. Még szerencsé, csak ennyi port van rajta. 46 van, benne van, és a PVID-je az 1-es portnak az 1-es VLAN. Ez teljesen jó, rendben van. Még ugye a 2 látja egymást, ez nem túl meglepő. Nézzük tovább, fogjuk meg, akkor legyen a sárga továbbra is, akkor a VLAN 40 legyen a sárga, az ugye a 3-as port. Foglalkozzunk a 3-as porttal. A 3-as portnak benne kell lennie a VLAN 40-be, és a VLAN 1-be is. Rendben van, fogom. A 3-as port, az benne van a VLAN 1-be, tehát az nem túl meglepő, de bele kell tegyük a VLAN 40-be is, szintén címkézetlen forgalom, hiszen egy egyszerű butagép van rajta. Még mindig megy a ping, ha megnézzük mind a 2 felől, hiszen még megtalálják egymást az 1-es VLAN-on keresztül, plusz azért is megtalálják egymást, mert ha megnézzük az ábrát, itt már nekünk PVID 40-nel kell küldjük be a csomagot, tehát mi a 40-es VLAN-ba szeretnénk tenni a beérkező csomagokat, tehát ezt a bizonyos 3-as portot, és most fog megszűnni a ping majd, be kell tegyük a 40-es VLAN-ba. Oké. Na most, mi a teendők? Még van a másik portunk, mi a 6-osba van beledugva, látjátok, ott már meg is szűnt eltávolított a ping. A 6-osba van beledugva, hát értelemszerűen őt pedig ugye a 60-as VLAN-ba kell beletegyük, a 6-os portot. Így.
És ugye a 6-os portnál emlékezzünk vissza, 60-as PVID-et kell küldjünk, ugye itt az ábra, VLAN 60-as és PVID 6-os, PVID 60. És ezzel elértük azt, hogy innentől fogva egyik gép sem tudja pingálni a másikat, de ha megnézem az internetet, miközben ők látjátok nem tudják egymást pingálni, de ha megnézem az internetet, innen megy az internet, és innen is megy az internet. Tehát mind a kettő gépről elérem az internetet, de egyik gépről sem érem el a másikat. Íme. Na, hát ez volt a mai VLAN-os videó. Remélem hasznos volt, meg kurva sokat dolgoztam vele. Sziasztok!